Sziasztok! Hát egy újabb videóval készültünk ma nektek, méghozzá a ti kéréseteknek megfelelően meg fogjuk nektek most mutatni, hogy körülbelül itt Svájcban hogy néz ki egy kemping. Gyertek és fedezzük fel együtt! Általánosságban a kempingek azok a város szélén találhatóak meg, vagy zöld övezetekben, és itt is ugye így van. Játszótér, fürdő, van egy fürdő is, ami a kempinghez tartozik, és akkor nézzük meg, hogy hogy néz ki a kemping belülről. Ez azoknak az embereknek készül a videó, akik ide Svájcba nem hotelba vagy panzióba szeretnének megszállni, hanem mondjuk lakóautóval vagy lakókocsival vagytok úton, illetve sátrazni szeretnétek a gyerekekkel. Általánosságban igaz, hogy szezonban és a frekventáltabb helyeken is az árak sokkal magasabban vannak. Hát most arra vagyunk kíváncsiak, hogyha kempingben szeretnétek mondjuk eltölteni a nyaralási időtöket itt Svájcban, akkor hogy így van-e, hogy az is nagyon drága-e, vagy pedig az egy sokkal kedvezőbb ajánlat lenne számotokra, hogyha így jönnétek ide az országba, és így akarnátok felfedezni. Ez is milyen jó, itt nézd, hogy van ilyen rovar hotel, nem csak az emberek tudnak itt kempingezni, hanem külön még a rovaroknak is van egy ilyen kis hotel ideépítve. És nézzétek meg, hogy így országon belülről is többen jönnek, ez a T3-as transporter, vagy multivan, vagy nem tudom minek nevezzem ezt, ez lucerni rendszámú, nagyon sok Bern kantoni rendszámú autó van, akkor van egy Thurgaui. Eddig még nem is láttam csak egy darab olasz lakóautót, meg most jött egy holland, igen. Szóval nagyon sokan kempingeznek országon belülről is. A kempingek itt Svájcban nagyon rendezettek, hiszen a vadkempingezés az ország legtöbb területén tiltva van, ezért is jön rengeteg svájci így az országon belülről kempingekbe. Nem csak azért, mert olcsóbb, ugye nem olcsó, csak olcsóbb, mint más szállások. A legtöbb kempingben van bungalló, lehet saját lakókocsival vagy lakóautóval megállni, illetve fel lehet állítani a saját sátradat is. A WC, zuhanyzó, mosókonyha, stop mukulátlan szinten van, a jobb kempingekben van fürdési lehetőség is, akarom mondani medence lehetőség, tehát hogy vannak strandok, vagy van strand, illetve éttermek is, valamint kisbolt. Van egy ismerős itt a kempingben, Zolinak hívják, és akkor megengedte, hogy itt felvegyük, illetve az ő főnöke is megengedte, hogy felvegyük itt a fürdőt. Most ugye zárva van a rossz idő miatt, de be tudtunk jönni, úgyhogy meg tudjuk nektek ezt is mutatni. Van itt egy büfé, van étterem is. Ugye most persze zárva van, csak az étterem, illetve a kávézó rész van nyitva, ugye oda bárki bejöhet az utcáról, de ez is tök jó fel van itt szerelve, és amúgy általánosságban ilyen 7 és 10 frank között szokott kerülni a belépőknek az ára, hogyha be akartok jönni egy ilyen kisvárosi strandra, és akkor bejössz szépen, van zuhanyzó, van kis sátor, lehet ülni, hogyha esetleg a büfében megveszel valamit, van öltözőkabin ott a hátsó részen, és akkor nézzük meg, hogy hány darab medence is van itt. Egy hatalmas nagy zöld terület van itt, pingpongozni lehet, ott vannak a jobb oldalon a WC-k, és amíg szerintem nagyon jó és praktikus, hogyha valaki szivolászik, cigizik, akkor fog egy ilyen kis tartót, leszúrja a fűbe, és abba teszi a cigicsikket meg a hamut, hogy ne tegye tönkre ezt a gyönyörű szép füvet. Nekem nagyon tetszik egyébként ez a kemping, mármint hogy így nagyon jól megcsinálták, és amit tök jónak találok, hogy fel van osztva a medence 3 részre, hogy ez itt a gyerekrész, itt lehet sportosan úszni, a hátsónál pedig normális úszás folyhat. Szóval azért itt mindennek megvan a helye és módja, tényleg, hogy az ember hogy csináljon. Az legtöbb úszómedencébe azért szeretnének bemenni a gyerekek, de ugye nem tudnak, meg sokszor így, amikor bemennek, és valaki úszik, akkor zavarja őket, hogy most ott ugrál, és akkor ilyen csúnyán néz rá, de hát itt nincs olyan probléma, mert külön van osztva. És ami még jó, hogy van egy külön ugráló medence, ott lehet csúszdázni, beleugrani a vízbe, illetve egy kis medence is a gyerekeknek. Most, hogy így közelebb jöttük, látjuk, hogy 4 medence van. Itt van egy ugráló medence, amit most éppen tisztítanak ezzel a géppel. Aztán
Itt van egy ilyen csúszdázó medence, ahol lehet mászni is, az úszómedence, meg a kisgyerekmedence. És megnézzük, milyen a mosókonyha. Ugye ide nem lehet ám csak úgy bemenni, kérem szépen. De mi bemegyünk. Persze nem így, de így is be tudunk menni, de megmondták a kódot, szóval Szóval így néz ki, ugye belülről, hogyha bejössz, akkor jobbra-balra van a férfi és a női zuhanyzó, van itt mosdó lehetőség, természetesen a kerekesszékesekre is gondoltak, illetve a gyerekesekre, és akkor itt van hátul a mosókonyha, és akkor itt lehet mosni, illetve teregetni is. És itt a kemping elején pedig van egy nagy szemétlerakat, ahol szelektíven gyűjtik a szemetet, alumínium, papír, PET palack, meg a biohulladék. És akkor minden kempinges ide szépen elballag, és akkor bedobja, amilyen van. És akkor most bebarangoljuk a kempingnek a dombjait, hogy akkor hogy is van ez itt. Szektorok, beszéltünk róla. Itt vannak hátul a sátrasok, illetve a lakókocsisok. Itt balra is. Alul vannak a lakóautósok, és középen pedig a bungallók. És akkor ez is benne van az árban, hogy van egy közösségi helység a kempingben, ahol lehet enni, akár főzni is, és ez szerintem tök jó. Az árakról pedig akkor mindjárt beszél a Tomi. És akkor jöjjenek az árak. Van 2 időszak, a szezon és a szezonon kívül. Szezonon kívül olyan maximum 40-50 frankba szokott kerülni egy éjszaka itt a kemping területén ebben, hogyha lakókocsival jössz, vagy lakóautóval, az áram, a víz, a mosóda, a közösségi helység, a strandbelépő is benne van. Szezonban pedig ilyen 50 és 70 frank között mozog egy éjszaka itt a kemping területén. Lehet ugye sátrazni, ugye blokkokra van osztva a kemping, vannak állandó lakók, és mindjárt azt is meg fogjuk nektek mutatni. Ők évente olyan 5-6 ezer frankot fizetnek, amiben ugyanúgy benne van a WC és az áramfogyasztás is. Ez szerintem jó dolog, mert gondoljatok bele, hogy egy egész évre fizetnek olyan 5-6 ezer frankot, és azért, hogyha úgy megnézzük, egy lakásért mennyit fizetsz itt Svájcban? Hát minimum 1200-at, tehát, és akkor mondjuk, hogy egy lyukat kapsz, tehát 1200-tól van a határa csillagos ég, viszont ez így tényleg nagyon-nagyon kedvező, hogyha az ember arra vágyik, hogy egy kempingben lakjon, és ott is igazából megvan mindened, és itt vagy Svájcban. Itt vannak az állandó lakók. Ott van hátul a lakókocsi, elől pedig ez a kis előszoba rész. Bungallónak is nevezhetjük. És akkor nekik, nézd, házszámuk is van. Itt a villa, ahol a madarak jól érzik magukat. Ez itt pedig a kempingnek a recepciója, ahol leült a Tomi. Meg szeretnénk mutatni egy bungallót is, és akkor mindjárt megkapjuk a kulcsot hozzá. De a bungallók azok drágábbak, amúgy, hogyha valaki egy bungallóba szeretne megszállni. Itt vannak szépen sorba ezek a picike kis bungallók, és középen pedig egy tűzrakóhely. Ugye, és ez milyen jó, hogy este akár több emberrel is meg tudsz ismerkedni itt a kempingben, akik itt vannak, és akkor együtt tudtok sütögetni is akár. És melyik kulcsot kaptuk meg? 104-es. Nagyon jó. Na, nézzétek meg, hogy néz ki a bungalow. Ezek a bungalow magasabb árkategóriába tartoznak. Körülbelül olyan 150 franktól érhetőek el, és ez arról beszélünk, hogy ez nem szezonban van. Szezonban ez még többbe kerül, de egyébként van bent 2 ágy, akár egy pótágyat is be lehet tenni, és télen is tök jó, mert padlófűtés van, és az egészet jól be tudod fűteni, meg van bent egy mini hűtőd.
És megtalálható itt még egy kávégép is, kapszulával természetesen, amit minden nap feltöltenek, és palackozott vizet is adnak, ami szerintem nem szükséges, hiszen itt annyira jó a csapvíz, illetve egy csomó helyen forrásvíz is található, hogy mi biztos, hogy azt innánk. És hogy figyelsz a részletekre, akkor rájössz, hogy mi ez a függöny, mi ez, Tomi. Ez egy katonai takaró. Nagyon jó vastag anyagból van, és azért tették ide a bejárathoz, meg a kis ablakhoz, mert télen ez nagyon jól tud szigetelni. Akkor a végére most sikerült pontosítani az árakat, hogy a bungaló a szezonon kívül 90 franktól kezdődik, plusz az idegenforgalmi adó, ami olyan 4,50 per fő. Szezonban pedig 200 franktól van. Szóval szerintem azért az eléggé húzós ár, jobban megéri lakóautóval jönni, mert az, hogyha egy lakóautóval jössz, akkor az úgy van, hogy kifizetsz 50-60 frankot körülbelül a lakóautódra, plusz még az idegenforgalmi adót, ugyanúgy a 4,50-et, és az teljesen mindegy, hogy hány fő. Na, meglátogattak minket az unokanővéremék, és itt van a két kislány is, és eljöttünk a játszótérre, amit tegnap megmutattunk nektek, aztán megyünk majd a csoki gyárba. Én vagyok Nikol, én jövök Amerikából, és az apukám perui, és az anyukám Magyarországból valósít. Apu, az meg! Oh, that's easy. Integes! Szia! Ez az autóig? Ó! Az igen! Reméljük, hogy meghoztuk a kedveteket egy jó kis lakóautózáshoz, lakókocsizáshoz vagy kempingezéshez itt Svájcban, hiszen sikerült most megmutatnunk nektek az egyik legjobb kempinget itt Svájcban. Nem garantáljuk, hogy az összes így fog kinézni. Ha ez tetszett, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, ne feledkezzetek meg a kolompról sem, hiszen akkor értesítést kaptok a következő videónkról, és csatlakozzatok a Discord csatornánkhoz is. Hogyha úgy gondoljátok, hogy valamelyik ismerősöteket érdekelheti ez a videó, hogy milyen Svájcban egy kemping, akkor ne legyetek restek, osszátok meg, hogy máshoz is eljuthasson. A következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao, ciao.